megmondtam, hogy nem érdekel az álommeló kis testvérem. Mi? Bónuszbirodalom? Bónuszbrigád? Nem ismerem. Most 4 kiló az nem rossz. Dolgozzanak a szegények. Miről beszélsz? Zsírbontó feszesítő, meg cellulitkezelés? Flabélos? Wellness fitness? 2 éjszaka félpanzió? Teljesen hülyének nézel? Én tudok tesztelni. Komolyan most mi ez? Parasailing, bungee jumping, paintball. Öregem, hát tudod, hogy minden extrém sportban furra pattent vagyok. Basszus, azt utálom. Beindítom én a bizniszt, öcsém. Letesztelem, amit kell, amit nem kell. Szeretem a párnákat. Jó, hát én ilyen iPhone-os forma vagyok. Elfér a zsebembe. Nem gond. Mi? Laptop is jár a melóhoz. Pénz nem számít. 5 kilót is elköltöm havonta. Mulatás lesz, habzsidőzsi. Minden nap páláskodás a Citybe. Vizuális élmény. Erőteljes, belső, intellektuális kisugárzás. Energia. Kreatív íráskészség. Ez én vagyok. Normális vagy? Teljesen nem vagy normális! Nekem kell ez a meló! Ja, napszemüveg. Csajzós, nem? Always look on the bright side of life. Sziasztok, ha tetszett a videó, szavazatok rám. Álommeló bónuszbrigád. Bíró Ferenc voltam.